Sziasztok gyerekek! A Facebookon egy ilyen spirituális csoportban valahogy szó esett a sorsról, és ott beszélgettem valakivel, és aztán mondtam, hogy na, szerinted mi a sors, határozzuk meg a sorsot, aztán rám hagyta, hogy ha van kedved, akkor fejtsd ki. Aztán gondoltam, hogy hát ha van növényhatározó, akkor miért ne legyen sorshatározó, és határozzuk meg, hogy mi a sors. Először is, hát a sorsot egy mondatban le lehet szögezni. Az a sors, ami az emberrel az élete folyamán történik, a születése megkezdésétől, sőt már a fogadtatása megkezdésétől és a haláláig tart. Ugye Solohovnak volt egy ilyen regénye, hogy emberi sors. Tehát ez az emberi sors. Na most az embernek az egységből a polaritásba süllyedt tudata az egységes világot ketté hasítja jóra és rosszra, ennek megfelelően jó sorsról és bal sorsról, vagy rossz sorsról beszélünk. Vagy mondhatnám úgy is, hogy az embernek a jó és a rossz megkülönböztetésének a fájáról, az ítélkezésnek a fájáról evett Ádámsága és Évasága, ugye megkülönböztette a jót és a rosszat, és ennek megfelelően jó és rossz sorsról beszélünk, és értelemszerűen a jó sorsot irigyeljük, a rossz sorsot pedig sajnáljuk, vagy lesajnáljuk, ki a vérmérséklete szerint. De érdekesebb ennél talán, vagy legalább ilyen érdekes, hogy ki vagy mi irányítja a sorsot. Ugye van, aki teljesen kivetít mindent, és azt mondja, hogy a magasabb hatalmak irányítják, van, aki teljesen magára veszi, és így vállalja a sorsért való felelősségét. De igazából, ha mélyebben belegondolunk, akkor hát ugye ez egy megválaszolhatatlan kérdés, hiszen a sorsunkat magunk alakítottuk azzal, hogy elvándoroltunk tékozó fiúként az atyai házból, vagy hogy a tudatunk lesüllyedt az egységből a polaritásba, de ugyanakkor a polaritás törvényszerűsége, hogy ezzel együtt jár a szenvedés, vagy a tékozló fiúsággal együtt jár a szenvedés, vagy az ítélkezéssel, ami ugye az Ádámságunk és Évaságunk és a jó és a rossz fájáról való evésünknek a következménye. És ez a szenvedés terel minket, tehát valahol mondhatjuk úgy, hogy ezek a törvényszerűségek azok, amelyek alakítják a sorsunkat, illetőleg a mi viszonyulásunk a törvényszerűséghez. Na most akkor ki irányítja? Mi irányítjuk, vagy a törvényszerűség, vagy a bennünk élő Isten, Istennek az a darabkája, amelyik minden emberben benne van, az irányítja a visszatérést. Tehát ezt a kérdést megválaszolhatatlannak tartom, ahogy a jó és a rossz sors kérdését is megválaszolhatatlannak tartom, mert van egy hölgyismerősöm, egy barátom, volt felesége, és ő mondta egyszer, hogy neked olyan jó, te már annyi mindenen keresztül mentél. És valóban egy gyógyíthatatlan betegség, egy vállás, a kislányom sírjánál álltam sírva, megnyomorodtam, görbe vagyok, sántikálok, nem tudok egy zoknit egyedül fölhúzni, a félszememre vak vagyok. Nagyon sok minden keresztül mentem. És hogy ez most jó sors, vagy rossz sors, mert ő azt mondta, hogy milyen jó nekem, hogy én már mennyi mindenen keresztül mentem. Más meg végignéz, és azt mondja, hú, ez a szegény ember. Hát akkor jó vagy rossz? Látjátok,
ezt se tudjuk eldönteni. A legtöbb, amit kijelenthetünk a sorshatározóból, hogy az a sors, ami az emberrel az élete folyamán történik. Sziasztok, gyerekek! Hello!